Ez a stabilizátorpálca, ezt fogjuk kicserélni. Mégse forog el, ezzel az 5-ös imbusszal majd ellen tartunk. Amit ide bekalapáltam, mert nehezen ment bele a lukba. Ezzel ellen kell tartani, ezt közben csavarni. Fékcsövet még talébb kellett tenni, hogy hozzáférjek ehhez. Egyelőre nem akar kijönni. A fel se jó. Alsóval az történt, hogy ezt próbálom kicsavarni. Látszik, hogy elforog a belseje, amit meg lehetne fogni egy 5-ös imbusszal. Fogtam is, de akkor erről kellett hozzá, hogy az 5-ös imbusz fej elnyíródott. Úgyhogy ezt nem lehet leszedni, úgyhogy le kell flexelni. Sikerült elvágni. Stabilizátor rúd kiszedve. Ki is jött. 14-es anya, viszont a belseje egy 5-ös imbusz, ami teljesen elnyíródott, ezért nem lehetett ellen tartani, és amikor megszorul a csavar, akkor ennyi volt. Helyet fogjuk berakni ezt az újat. Na, letisztítottuk a pontokat, jöhet be az új, becsavarjuk a csavarokat. Ennek kéne belemennie, de nem megy bele. Ennek kéne fölmennie, ami a kerék, ami jelenleg levegőben van ez a probléma. Ezért alátámasztjuk, és lejjebb fogjuk engedni kicsit az emelőt, hogy a kerék kicsit feljebb menjen, és elvileg akkor hozzá fog érni. Feljebb került a kerék, most már be tud menni a helyére a stabilizátorrúd. Beállítjuk 65 Nm-re. Amikor megakad a nyomatékrúd, akkor lesz jó. Megakadt, jól van. Megvan 65 Nm, és még a másik csavarra. Úgy benn van a helyén. Itt a teteje, ott az alja. Most visszarakjuk a kereket, és mehet a próbakör. Fent van a kerék, beállítjuk a nyomatékkulcsot 120 Nm-re. Az autó elkészült. És megszűnt a kopogás,